Bazd meg, Milán! Kék Ronaldo! Hát úristenem! Hát kék Ronaldo! Azt, hogy? Hogy a faszba? Úristenem! Én mondtam, hogy kapni fogunk. Bazd meg! Nyissál ki te is egyet, bazd meg! Itt van! Kék Ronaldo! Hát kék Ronaldo! Uram atyám! Kék Ronaldo! Befusom. Uram atyám! Bazd meg! És megmondtam. Úristenem! 15 millió coin! Bazd meg a bankban! Most én... Zsolti, most osztom a gépet, én jövök. Uram atyám! Hogy Remegek, bazd meg, remegek! Rosszul vagyok! Én is. Uram atyám! Az hogy? Hogy a faszban, Ronaldo? De nem, mire? El se hiszem! El se hiszem! Úristenem! Mindjárt megyek hozzád. Uram atyám! Úristen, akkor ide adod a felét? Kész, hogy küldjük már el, bazd meg! Küld már. Meg Twitteren keresztül, meg izé rócsónak, bazd meg! Elküldöm! Uram atyám! Jesztos, hogy úristenem! Nem nyitja ki. Bazd meg! Kék Ronaldo! Nem bírok mit mondani. Uram atyám! Úristenem! 99-es! Úr, de mire éreztem! Éreztem, esküszöm! Én mondtam, hogy kapni Éreztem, bazd meg, láttam! Aztán, hogy kék lett! Úristenem! Azt hittem fejjeljem ezek. Azt a kurva eget! Nekem nem nyitja ki. Hát nekem csutottuk ki, bazd meg, egy évig! Láttad! Kék Ronaldo, Milán! Hát na. Éreztem, esküszöm éreztem! Hallod? Uram atyám! Nekem is nyitja, nyitja! Na mennyi? Mit kaptál? Nyitja. Kék, David Luiz! Tényleg? Nézd meg! Neked 10! Eskü! Kék David Luiz, szép volt Milán! A Milán! Hát kék David Luiz! Kék Ronaldo! Úristen! Szép volt Milán! Hát szép volt Milán! Ezt pofáztam! Nyisd ki azt a kibaszott pakkot! Én sírok! Sírok, bazd meg én is! Azt a kurva! Uram, azt medd föl! Azt a kurva! Ezt ti nem látjátok, srácok, de én Skype-on nézem, hogy Milán kitudta a 100 000 pakkot! Azt a kurva! 100 000 pakk! 100 000-es pakk, úristenem! Én meg 99 is... Azt a kurva! Milán eladja a David Luiz, hát én meg eladom a Ronaldóban! Hát úristen! Hát nem vagyunk a legbasztisztábbak! Azt a kurva eget! Hát ezt elküldjük Kérszállnak meg Rócsónak is! Azt a kurva, igen! Azt a... Na hát én ma nem fog aludni már, bazd meg! Uram atyám! Milán, bazd meg! Ezt fényképezem, rak föl mindenhova! Lefényképezem, várjál, hogy hol van a telefonom! Úristen, Gév, David Bazd Luiz! meg! Megkaptuk! Twitteren! Kék Ronaldo és... Elküldöm Twitteren! Uram atyám! Azt a... Bazd meg, Most nem Ronaldo, van. megkaptam a Ronaldót! Hát nem tudom! Hát úristenem! Uram atyám, Milán! Hát befosom! Team of the Year! Welcome to my team! David Luiz 500 000. Uram atyám, bazd meg! Ne add el, akkor csinálj egy csapatot, bazd meg! Uram atyám, hát el se hiszem! Hát kiürök a szívem! Úristenem, Milán, bazd meg, mi megyek keresztül most? Én úgy izzadok, mint egy ló. Én is sírok, bazd meg, esküszöm! És írtam. I will cry, man! Megkaptam a lordot is. KSI, look at this! Vrocho, look at this! I have Ronaldo! I got Ronaldo! Ronaldo! Kék David Luiz. Ronaldo, 99-80 Ronaldo! Úristen. Remegek. Oh my fucking god! Uram atyám, Milán! Úristenem, Milán! Sírok, bazd meg! Szentú klub!
Hogy kaptuk meg? Várjál, tölt, most tölt, várjál. Úristen. Uram, atyám, minál. Remegyek. Még nagyon tölt még. Elküldtem klubba. Azt a Én rohadt. nem tudtam elküldeni klubba, bazd meg, mi a faszom most? Hallod, Bozi, nem tudom elküldeni klubba. Mert? Nem tudom. Én elbírtam. Még nem bírtam még. X, azt küldje csak azt az Tudom, egyet. A többi tudom. kicsit szarjad le. Legyen meg, hogy beadja az Ultimate Teamet, és akkor kiadja a izét a Ronaldót. Meg a többieket. Úristen. Ja, sorry. Nem baj, az hogy megvan Ronaldo. Hogy a francba? Ronaldo, bazd meg, Ronaldo! Uram, atyám, bazd meg. Hogy? Megkaptam Ronaldót. Úristen. Nem tudok visszajutni az Ultimate Teambe, bazd meg. De ne is szólom, megkaptam Ronaldót! Itt van! Itt van! Itt van Ronaldo! Hát én csendben vagyok. Ronaldo! Egy klubban van! Klubban van, beküldtem a klubba! Bél! Megkaptam Bélt is! A Bél is megvan, Milán! Hát én... Itt van Bél, bazd meg! Bél is megvan! Oh! Hát milyen pakk ez? Ronaldo, Team of the Year és Bél! Úristenem! Itt van Bél is, nem is vettem észre, bazd meg! Uram, atyám! Úristenem! Itt van Bél is, bazd meg, Milán! Hát milyen csapatom lesz már, de úristenem! Uram, atyám, srácok! Úristenem! Ronaldo és Bél egy pakban! Ronaldo Team of the Year, bazd meg! Bél! És Bél, bazd meg! Úristenem! Nehagyjatok, hogy káromkodok! Nem tudok már mit mondani, meg hogy, meg mit kikapom mindjárt a szívemet, a belevet, bazd meg! Meg a végbelevet is! Itt van, Milán, látod? Menj, megosztom a képet. Itt van, nézd meg! Itt van, nézzél, Bél. Látod? Itt van. Úristenem! Itt van Bél is, bazd meg! Bazd meg! Bél! Ronaldo, Team of the Year és Bél! Hát új élet kezdődött a... Úristenem! Azt a kurva! Külön klubba Bélt. Uram, atyám! Matic! Hát itt már kilőtt mindenkit a klubba, bazd meg. Azt a kurva! Koscielny, Zabaréta. Uram, atyám, Milán! Hát én mit éltem át itt most? Azt a kurva! Uram, atyám! Hát én is mit tettem át? Bementik a rőt is, ez 500 év, Milán! Na. Nekünk... Uram, atyám, Milán! Ronaldo, hát Team of the Year Ronaldo! Zsolci, én nem hiszem el. Mennyibe kerül, bazd meg? Mennyibe kerül? Mutasd! Mi nincsen, Ronaldo? Csak egy darab. 15 millió! 15 millió! 15 millió! 15 millió! Úristenem! Hát nem kell soha többet venni coint, bazd meg! 15 millió! Azt a kurva! Meg is értem itt a szart! Hogy meghagyjam! De megvettem Neymar, leszorom! Uram, atyám, Milán! Hát kiszállhattam! Én is. Életem Luiszt. Úristen. Majd kazdolod a pénzt! Uram, atyám, Milán! Én is adok. Azoknak lehet, hogy nem is adom el, de hát az csak... Úristenem! De add. Uram, atyám! Úristenem! Hogy kezdődik a player? Hogy kezdődik itt a sorozat? Hogy kezdődik itt a... Hogy hívják ezt? Ez a felsorolás! Kékkel! Ronaldóval! Figyelj! Úristenem! Figyelj, hoztam én a képet. Figyelj! Jézus, úristenem! Neked egy 15 millióért! Itt van! Itt van, szép! Uram, atyám, David Luiz. Menj el oda! Nem tudom. 10 Ne add el! Hát olyan jó, nézzek, hogy milyen jó. De kell a pénz. Úristenem, srácok! Azt a Jézus, atya, úristenem! Team of the Year Ronaldo és Bér! Egy pakban! Egy Jumbo Premium Gold Rare Jumbo gigantikus ultra mega giga pakba, bazd meg! Úristen, és egy évig nyitottam! Csak nem vettem föl! Azt a kurva! 99-es Ronaldo, srácok!
Úristenem, mert sírok! Én is. Sírok, bazd! Hát nem most bazd! És Bél! És Uram, nekem atyám! Dávid. És Bél, bazd meg! És 15 millió! Azon hogy nem adom el Ronaldót. Ne volt. Csak egy ideig. Kipróbálom meg 2 meccs erejéig. Úrman. Uram, atyám, gyere már, játsszunk majd meccset! Most nem volt itt. Uram, atyám, srácok! Beszéljünk. Várjál. De... Jézus és Úristen, srácok! Hát ezt én küldöm KSI-nak. Küldöm Rósolnak, kirik Twitterre, Facebookra, mindenhova. Jézus és Úristenem. Na, srácok, kész vagyok teljesen. I'm done, guys. Kész vagyok teljesen. Jó éjszakát, sziasztok! Nektek is legyen ilyen szerencsétek, mint nekem volt.